Sziasztok, srácok! A mai napra azt terveztem, hogy megnézzük az Endlinget, és most szeretnék egy személyes észrevételt elmesélni. Ugyanis én azt vettem észre, hogy ez a játék, mondom ezt úgy, hogy még el sem indítottam, előzetest, ha egyet láttam belőle. Tehát ez a játék, ez nem kap kellő figyelmet. Érthető okokból, ugyanis egy és ugyanaz a napon jelent meg, mint a Stray. És a két játék eléggé hasonlít. Tehát ugye a Stray-t nem kell bemutatni senkinek, kóbormacska, világvége, stb. Na most az Endlingben elvileg az utolsó élő rókát fogjuk irányítani. Az emberiség által teljesen feldúlt világban. És ennek a rókának a szemszögéből kell végignéznünk azt, hogy az emberiség milyen pusztításra képes. Mondom, ennek a játéknak az a hibája, hogy nem kap kellő figyelmet, mert rosszkor jelent meg. Na mindegy, szóval, mivel én nagyon kíváncsi vagyok már a játékra, indítsuk el. És hál' Istennek van benne magyar felirat. Nyomd meg az A-t, interakthoz, aha. Balszikkel mozgunk, az A-val meg így ugrálunk, meg interaktolunk. Az RT-vel megfutunk, oké. Okay. Kapásba egy erdőtűzzel indít a játék. Elég erős kezdés. Többször? Ja, hogy akkor ások, oké. Okay. Jó, fussunk tovább. Ez a zene hozzá, úristen. Ott egy nyuszi. Jó, arra nem tudunk menni. Akkor más utat kell találnunk? Vagy várjál? Ássak át alatta? Így ugrálunk, így nem megyünk át. Nem, akkor itt szerintem más utat kell találni. Állj! Aha! Másik úton megyünk. Mászáshoz. Oké. Ez eddig elég erős kezdés. Aha. Lesérült a bal első lába. Legalább nem a bal hátsó. Szerintem majdnem elüt egy autó. Jó, most még futni sem tudunk. Jó, mondom, a játék nagyon erősen kezd. Maga a látvány, meg a zenei aláfestés eléggé szívszorító. Erre itt fel tudunk menni, nem? Aha. Hiába nyomom a futást, most kicsit meg vagyunk sántulva, úgyhogy ez a max tempó, amivel haladni tudunk. Ott a kerítésen van egy lyuk, de nem arra megyünk, hanem itt erre. Igen, ezt is olvastam a Steam adatlapon, hogy egy ilyen,
3D side-scroll kalandjáték. Most már értem, hogy miért 3D. Otthon, édes otthon. Na, akkor hazaértünk. Kaptunk egy ilyen teljesítményt. Jó, nősztényróka. Az már biztos. Gondolom nem véletlenül ez a kidolgozottság, hogy leszűrt róla, hogy egy nősztényrókát kell irányítani. És jól láttam egyébként, hogy könnyezik a szeme? Na várjál, akkor nem ezt a rókát fogjuk mi irányítani, hanem most válasszuk ki. Ott a fekete. Liba bőrös vagyok amúgy. Ráz a hideg. Hát, én csak ismételni tudom önmagam. Erős kezdés. A bal alsó sarokban van 4 darab rókafej, kitakarja a facecam, meg egy csík, ami úgy kb. Hát még negyedéig sincsen megtöltve. Az még nem tudom, hogy mi lesz. Azt mondja, halat és egére csak ugrálós helyekről. Aha. Éjszaka 1. Van benne térkép. Nagyítás, mozgás. Jó. Keres élelmet a kölykeidnek. De akkor miért kellett kiválasztani egy rókát? El lehet bújni. Oké. Tehát lehet menni erre. Meg lehet jönni erre is. Oké. LB-vel ki lehet szimatolni a közelben lévő prédát. Aha. Jó, megyünk. Oké. Utána kell lopakodni. Oké, lehet a kamerát mozgatni, hál' Istennek. Hogy beleugrott? És akkor vigyem vissza a búvó helyre. Oké, vigyük vissza. Az pedig itt volt. Jó, hosszan kell nyomni. Azt gondolom az a sáv, az a alomnak az állapotát jelzi. És haza kell térnünk, mielőtt az éjszaka véget ér. Jó. Második éjszaka. Gondolom még mindig élelmet kell keresnünk. Most menjünk el erre.
Állj! Aha. Valami van. Hal. Elkapta. De ez a hal, ez valamiért világít. Az normális? Csak nem valami sugárfertőzött hal. Mindegy, azért hazaviszem, aztán majd kiderül, hogy a állapoti jelzőcsík jobbra vagy balra megy. Ha balra megy, akkor nem kellett volna hazahozni. És ezt így egyesével kell? Á, oké, ez nagyon felment. Ez jó volt, hogy hazahoztuk. Jó, kimegyünk megint, és... Nem megyünk ki megint, mert valami videó van. Az nem biztos, hogy jó ötlet amúgy. Ezzel fogják kicsalogatni. És el fogják fogni. Szagok nem tartanak örökké. Jó van, tehát akkor a prédát úgy kell követni, hogy elő vagy utóbb elveszíthetjük a nyomokat. Jó. Na látjátok? Én valahogy hasonlóképpen képzeltem el a Strayt. Nulla történetmesélés. Az ilyen jelenetek meg bejátszások bőven elég. Egy történetnek az elmeséléséhez. De... Nem mondom, hogy a Stray rossz játék, csak én valami hasonlónak képzeltem el, mint eddig ez. És itt véget ér a nyom. És akkor élelmet kell keresni a megmaradt kölyköknek. Hát ez csodálatos. Erre nem is tudok tovább menni. És hogyha itt erre elmegyek balra. Azt mondjuk nem tudtam, hogy a róka tud úszni. Jó, erre úgy látom, hogy se hal, se semmi. Oké, akkor eljövünk erre. Valami élelem kéne. Valamilyen élelem. Na, ne ugrálj, oda menjél le. Aha, itt már lesz valami. Oké, osonjunk. El ne vidd a halamat. Elkerget. Jó, nyugodjál már meg. Jó, akkor az a tiéd.
Oké, el kell tőle valahogy lopni. Na gyere csak ide. El kell csalni valahogy. Hú, de gyorsan szalad. Miért szalad ez ilyen gyorsan? Lassan véget ér az éjszaka, oké. Akkor keresünk másik élelmet, mert ezt nem fogja hagyni, hogy én elvigyem. Á, de oda vezet vissza. Hú, az anyád úristen itt! Hát ez csodálatos se élelem. És még le is sántult a róka, mert egy ember elkapott. Hát jó, az a csík az most biztos, hogy lejjebb fog menni. Hogy kellett volna egyébként attól a vadállattól elvenni a halat? Hát éppen hogy visszaértünk amúgy. Azt nem mond, hogy még őt is elviszik. Csak nem. De róka mióta ugat, vagy ennek milyen hangja van amúgy? Nagyon fajn amúgy a játék, meg az art style is nagyon tetszik. Nekem ez a fajta art style is mindig bejött. Időre vagy simogatásra van szükségük, hogy kiheverjék az ijesztő szitukat. Jó, nézzük meg a térképet, hogy hová kell mennünk, mert most feloldott nekünk pár lehetőséget a játék. Rohadt borz, rohadjon el. Az itt van valahol, ugye? Ha majd itt lesz. Ez gyönyörű volt, milyen fejest ugrott a hóba. A rejtek hely. Medvecsöbb. Hát én átugrottam, ők meg elsétáltak mellette. Jó. Fel tudnak jönni? Fel, jól van. Van egy hármas torony. Az nem tudom, hogy mi. Valami kaja a kölyköknek, nagyon jó. Valami alma volt. Jó, ez egyébként itt zsákutc, úgyhogy vissza is fordulhatunk, de itt legalább volt kaja. Oké. Na maradjatok le. El lehet menni arra is. El lehet jönni erre is. Még jó, hogy van térkép a játékban.
Ne maradjatok le, gyertek. Oké. Jó. Itt is lesz valami kaja. Erre csak. Hol villant föl a jelzés? Valahol itt. De nem. Mivel teszem le? Tessék, egyetek. X-el kellett enni. Jó. Na várjál. Tudnak már úszni? Tudnak, jól van. Ott a hal. Kapd el! Oké, megvan. Jó, gyertek. Majd kint a szárazföldön megkapjátok. Nem akarom visszarakni a vízbe, mert aztán elúszik. Tessék, hal. Ez az. És akkor most kellene itt felmenni. Itt nem tudok felmászni. Dehogy nem. Feljönnek? Oda nézzél! És erre visszamegyünk a... Ott van fönt a fán. Tessék, egyetek. Oké. Gyertek. És akkor most kéne szerintem elindulni visszafelé. Haza. Aha. Nem tudom, hogy meddig tart még az éjszaka. Na, hol jönnek a kölykök? Ott van, jó van. Picit lemaradtak, de jönnek azok. Okés. Aha, mindjárt letelik az éjszaka. Úgyhogy haza kell menni. Jól van. Ez egy egész jó kör volt egyébként, mert jól laktak. Meg hogy látom, fejlődtek is. Kölyök képesség. Aha, tudnak ugrani. Jó, és egyelőre több szagot nem fogtunk. Jó, hát akkor menjünk ki. Bizonyos helyeken a kölykök új képességeket tanulnak. Oké. Mi van akkor, hogyha én itt balra indulok el? Oké, én ide beástam magam. Ott arra el lehet menni jobbra, viszont ott van egy kérdőjel. Jó, azt majd valamikor meg kéne nézni. Ott van egy kamera. Honnan? Oké, ott lesz hal. Megvan? Megvan, jól van. Gyertek, odaadom, egyétek meg. Megvárom. Aki adott zsákutc, el lehet jönni még erre, és fel kell fedezni a környéket.
Jó. Gyertek. Állj. Ez oké, hogy én ide felmásztam. De a kölykök nem tudnak. Azt ott lelöktem. Nem fölfelé. Hogy megyek le? Ja, csak nem kell nyomni semmit. Lemegy magától, oké. Jó, akkor a kölykök nem tudnak még fára mászni. Viszont itt ez... Kaja. Oké. Térkép szerint erre kéne jönni most tovább. Alma volt benne. Ugye? Viszont itt ez az irány le van zárva elvileg. Miért van lezárva? Aha, látom. Van némi akadály. Jó. Arra is le van zárva. Oké, akkor elindulunk visszafelé a... Odu felé. Valami szimat van. Nyuszi! Erre ide elbújunk. Így. Oké. Ez eléggé agresszív volt és brutális. Tessék, egyétek meg. És az anyaróka az úgy nem? Ő nem eszik? Merre kell visszamenni? Itt kell fordulni. Jó. Oké, úgy nagyjából... Hát ebből fog állni egyébként szerintem a játék, hogy így a környéket... Ízletes. Ezt a... ezért kaptuk. Hogy így a környéket fel kell fedezni. Meg gondolom visszaszerezni a negyedik kölyköt. Óvakodj a ragadozóktól, de jó, hogy még ilyen is lesz benne. Na jó, hatodik éjszaka. Én kinéztem magamnak azt a sárga kérdőjelet. Azt kéne megnézni. Ó, várjál! Szagot fogtunk. És nem is akármilyen szagot. Menjünk csak nagyon gyorsan. De várjál, itt volt a borz, nem? Erre megyünk, így. Jó. Itt volt a borz amúgy. Ott van. Ó, szemétláda, fúj. De engem most nem az érdekel, hanem ez a szagminta. Ez a negyedik kölyökhoz fog elvezetni minket. Oké, menjünk tovább. Itt egy pecabot. Oké, ott látom már a következő jelzést. Erre megyünk. Át kell ásni magunkat a kerítés alatt. Oké. Bár lehet, hogy ez nem a kölyökhöz fog elvezetni minket, hanem valami élelemforráshoz. Az sem rossz. Várjál? De a kölyökhöz, ott van a ketrecben. És akkor gondolom a nyomok itt véget is érnek. Megvagy! Tessék, egyétek meg. Gyertek gyorsan, ott jön egy ember. Azt nem kéne megvárni, míg elkap minket.
Nem, nem csalogatsz. Felejtsd el, hogy csalogatsz minket. Gyertek gyorsan! Gyertek már! Jó, tessék, egyétek meg. Hol vagyunk egyébként? Ó, jó, nem is arra mentem, amerre akartam. Jó, megnéztük azt a kérdőjelet. Jó, de mondjuk... követtünk egy szagmintát. Oké. Okay. Gyorsan átmegy. Hallod, ott horgászik a pali. Jó, nem. Nem foglalkozunk vele. És tettünk egy kört. Oké. Okay. Akkor feltételezem, lassan véget ér az éjszaka, úgyhogy haza kéne menni. Ugye? Már nem megyünk itt végig egyenesen, majd ott balra, jobbra, balra. Gyertek! Itt kell elmennünk még tovább. Jó. Erre megyünk. Igen. Majd erre, ugye? Igen. És majd megint balra. Jó, innen már megvan. Oké. Méregtelenítő diéta. Jó. Következő éjszaka. Sérülted nem lehet megnyerni a harcot. De jó, még harcolni is kell majd. Hetedik éjszaka. Na most kéne arra elmenni. Csak az a baj, hogy ott az a híd, az le van zárva. Tehát valahogy akkor nekem erre kéne menni. Felfelé. Na nézzük. Igen, itt tovább egyenesen. Erre még nem voltunk, hogyha itt felmegyek, az ott le van zárva, de erről az oldalról talán meg tudom oldani, hogy járható legyen az út, azt ugord át. Jó, ezt tegyétek meg. Ha jól emlékszem, itt volt ez. Ezt kéne valahogy elérni, hogy leszakadjon. Úgy. Oké, és akkor az a lakat onnan eltűnik, akkor ez az út már járható oda-vissza. Oké. Ez volt az elképzelésem. Szóval átugorjuk. Ők úgy is kikerülik, ugye? Kerüljétek ki. Oké. És akkor erre megyünk tovább. Megnézzük, hogy itt mi van. Bár rohadtul nem a kérdőjel felé megyünk, de ez is egy teljesen új terület. Arra. Mi van ebben a zsákban? Az anyárat, valami ráment a fejemre. Hát ez csodás. Valami szemét rászorult a nyakamra. Azt nem lehet valahogy leszedni magamról. Jó, és akkor erre sem megyünk. Igen. Valahogy le kéne szedni rólam. Ez a bokor? Nem. Nincs benne kaja. Térkép. Valahogy mégiscsak
arra kéne tovább menni. Arra. Ott van valami esemény. Valaki zenél. Ezért van itt ez lezárva. De akkor itt hogy megyünk át? Az a helyzet, hogy szerintem sehogy. Szerintem valahogy itt ebbe a gyárba, vagy én nem tudom, hogy mi van itt. Ott kéne bemenni, és így kerülővel tudunk majd bemenni. De most egyébként eltűnt a kérdőjel. De mint eseményt, azt megnéztük, hogy itt történik valami. Jó, merre megyünk? Így erre tovább. Jó, hazamegyünk. A kurva! Hát azt nem láttam. Hát ezt nem láttam. Jó, kéne valami kaját keresni, mert kezdenek a kicsik éhesek lenni. És itt szerintem nincs is. Nincs hát. Vagy az a fáradtság jelző, nem is az éhség jelző? Na, azt mondja, szagok. Aha, ott van a hátán, látjátok? Ott a ketrecben. Jó. Na, akkor menjünk ki. Ezt is tudom. A sebességem csökken sérülés közben. Na, a 8. éjszaka. Nézzük, hogy merre kéne menni. Várjál már. Az a borz az odébb költözött. Az jó. Akkor menjünk csak oda. Márhogy nem a borzhoz, hanem ahol eddig volt. Ott volt kaja. Nem erre volt. Az nem erre volt. Hanem itt. Itt egy hal, egyétek meg. Nagyon jó. Ez nagyon kellett. Oké. Itt is van valami zsák. Ebben nem volt semmi. Hát akkor megértem megint. Jó. Akkor menjünk el. Most erre. A borz irányába kéne elmenni. Hát pedig arra megyünk most. Ó, csapdába esett, szabadítsuk ki. Hát a barátunk lesz. Egy rászoruló barát. Kaptuk ezt a teljesítményt.
De mi már megint? Egyétek. Egyétek. Jaj! Elfelejtettem nyomkodni a gombot. Na, hol van a borz? Az úgy eltűnt. Erre itt nem tudok bemenni? Nem. Jó. Szerintem valami történni fog holnap, mert a borzot megmentettük. Én legalábbis arra tippelek, hogy történnie kell valaminek. De menjünk szépen haza, és nézzük meg, hogy valami esetleg feloldódik-e, valami továbbvezető út, vagy bármi. Mert egyelőre én nem úgy látom, mintha bármerre tovább tudnék menni. Na ne, na menjünk ki. Hoppáré! Hoppáré! Jó, a borz az visszament a helyére. De itt lett nekünk több eseményünk. Méghozzá szerintem be tudunk menni ott abba a gyárba, ahova eddig nem tudtunk bemenni. Úgyhogy most arra vesszük az irányt. Vagy mégsem. Szagot fogtunk. Jó, megyünk. Ez a szag, amit nem kéne elveszíteni egyszer sem. Jó, meg kell simogatni. Már most megijedt. Jó vagy? Hát én úgy elszaladtam itt, hogy én ezt a húhubagjat nem is láttam. Jó, akkor ne nagyon maradjanak le a kölykök, mert most már ilyen veszélyek is leselgetnek ránk, úgyhogy nem jó. Na, elvileg akkor ide most be tudunk jönni. Jó, osonjunk. Az ember nehogy észrevegyen minket. Ez mi ez? Semmi, valami szemét. Milyen gyár lehet ez? Jó, ebbe el lehet bújni. Várjál, de itt be lehet menni arra? Vagy itt föl? Itt. Jó, és hogyha arra megyünk, még tovább egyenesen, itt fel. Ők nem tudnak feljönni. Ez már elég magas nekik. Jó, akkor nem erre jövünk. Nem hagyjuk magukra. Hanem itt a más. Hogy több élelmet találjak? Hát, jól van. Szeretnék én élelmet találni, de hát egyelőre nincsen. Na, kölykök, gyertek csak! Ja, itt vannak. Oda. Oda, menjél bele! Oda, nem tudsz belemenni? Hogy adok nép parancsot, hogy menjen bele?
Nem akar belemenni. Viszont valami élelem kéne, SOS. Oh-oh! Jó, és akkor őt hogy? Gyere ide! Fel tudsz jönni? Nem akarja felvenni semmivel. Vedd már fel. Look that. Átpréselődni, új képesség. És itt már fel tud jönni, oké. Okay. Na várjál, de itt valami szagot fogtunk az előbb. Ott a kaja. Egyétek nagyon gyorsan. Tedd le. Oké, okay, ez necces volt. Jó, és akkor erre megint lesz kaja. Meg erre lesz valami? Ja. Őt kéne elkapni. Jó, megvagy. Ezt odaadom a kölyköknek. És akkor el kéne indulni vissza hazafelé. Oké. De közben ezt a szagot is követni kéne. Ne arra! Fordulj meg, menjél át. Így. Mert ha szagot követni akarom... Ja, erre, oké. Ha szagot követni akarom, az valahol erre van. De haza... Nem, előbb hazamegyünk. Előbb bizony hazamegyünk. Mindjárt vége az éjszakának. Jó, hú, itt van. Jó, úgy látom, hogy nincs. Úgyhogy szaladunk gyorsan. Gyertek, kölykök. Gyertek. Jó, megvagyunk. Jó, az egyik megtanult átpréselődni. A többi viszont még csak ugrálni tud. Jó. És akkor még egy... Valami történik, várjál. Van egy olyan érzésem. Ó, tudom én. Eltévedem se kell ahhoz, hogy térképet lesegessem. Tehát van egy olyan érzésem, hogy itt most valami történni fog a felszínen, ami miatt nekünk egy... új otthont kell keresni. Mert most már elég nagy távolságot tettünk meg. Aha, innen el is tűnt az odújel. Tehát elég nagy távolságot tettünk már meg ebbe az irányba, mert konkrétan mire oda elérünk, addigra majdnem, hogy kireggeledik. Tehát alig van időnk visszaérni. Ugye, mielőtt az éjszaka véget ér. Tehát most szerintem az fog jönni, hogy egy új otthont kell keresnünk. A kurva anyádat! Te! Kerülő utak. De itt van. Kerülő utak. De haza kell menni, mert sérült vagyok. Á, francesem belé.
Megint pihennünk kell. Az az ember az adon feltétlenül kellett. Vakkoncs és a kölykét követni fognak. Jó. Na szóval az ember ott van? Nincs. Jó. Na akkor most elszaladunk megint vissza a gyárhoz. Közben keresünk valami élelmet. Melyik... Ja, ezzel vakkantok, jó. Jó, erre megyünk. Ezt a nyomot kéne egyébként követni. Meg kaját is kéne keresni. Most az a kérdés, hogy ami én itt lyukat láttam, ott bent. Ez a átpréselős képesség? Na ott van egy lyuk. Na, tessék, préseld át magad. Mi van? Éhes. Aha, ettől féltem. És ő most már nem fog szaladni. Akkor majd szaladsz velem. Ja, így kölyökkel nem tudunk leugrani. Na tényleg, honnan szerzek kaját? Itt is van egy ilyen lyuk. Kaja. Kaja. Kétlem egyébként, hogy itt fogunk kaját találni. Állj de! Tedd már le. Fú, ez most nagyon kellett nekünk. Jó, ott vagyunk, és ott van valami esemény. Azt kéne megnézni. Pont az ellenkező irányba van. Nem, erre nem... Pedig a térkép az... Elvileg nem hazudik. Jó, most arra megyünk. Most itt végig, majd jobbra, elvileg. És mindezt úgy, hogy mindjárt reggel van. Tehát itt. Itt van valami esemény, elvileg. Hogyha itt bemegyünk jobbra. Itt jobbra? Igen, itt jobbra. És ennek a végén van egy esemény. Ó, oda nézzé. Hallod? Kaja! Te szedd le! Találtunk egy konzervet. Azt most ne kérdezz meg senki tőlem, hogy hogy nyitották ki, de konzerv. Jó. Azt mutatja még mindig eseménynek a automatát. Jó, itt kéne valahogy átpréselni. Hogy préselni? Magától megy?
Y-nal. Menjél be. És hozott ki kaját. Nagyon jó. Ha erre megyek, oké. Okay. De én vissza kéne menni megint az oduba. Jó, hál' Istennek a játék azért jelzi, hogy merre kell menni, mikor hol forduljak. Így egész jól lehet tájékozódni, amikor sürget az idő. Van egy ember. Gyertek! Gyertek! Ez az. Jó. Na, hát akkor még egy nekifutás. Majdnem befejeztem a videót, de aztán mégsem. Még egy nekifutás, mert most tele van ugye az egészség, vagy az állapotcsík. Jó, az ott feloldódott, nagyon jó. De én a szagot szeretném követni. Most. Oké, ez az irány még mindig jó. Itt mi változott, hogy tovább lehet jönni? Valaki felépítette. Na nézzük. Szagot fogtunk. Igen, ott viszik tovább. Jó, én követem a szagot. Állj! De ebbe én még mindig nem tudok beküldeni senkit. Egyik kölyköt sem. Ott a következő nyom. Tehát erre mentek. Medve csapda. És ez a nyom itt fog véget érni. Túlélés. Találtunk egy új odut. Na, ez nagyon fontos. Találtunk egy teljesen új odut. Nem kell mindig ugyanoda visszarohangálni. Jó, közben jön a tavasz. Azért az kemény, hogy így kitavaszodik a kölyök, meg el van rabolva azóta is. De akkor most hány napot fogunk ugrani? De figyelj, már az egy halott ember. Meghalt a... Aki elrabolta a kölyköt, az a pali meghalt. Az úgy derék lesz. Jó. Na merre menjünk? Ott van egy esemény, azt még megnézzük gyorsan. Jó felé megyünk? Igen. Elvileg. Mennyivel másabb lett a környezet így, hogy kitavaszodott? Jó, ez itt le van zárva, úgyhogy arra nem megyünk még. Itt fel lehet mászni.
Egyétek azt a tojást. Jó. Valamint a szimatot. Ja, azt a szimatot fogtuk. Jó, azt egyelőre még meghagyom. Meg itt a bokrot is, jó lesz az későbbre. Oké. Meg ezt is meghagyjuk későbbre. Sosem lehet tudni, hogy mikor kell. Most éppen nem. És ez is itt le van zárva. És ott van egy ember. Jó. Ránézünk ebbe az irányba is. Itt. Kaja van. Ott át lehet majd préseltetni a kölyköt, de még mindig nem kell nekem kaja. Egész jól állunk most. Merre megyek amúgy? Ó, ott meg lehet tanulni egy kölyök képességet. Oda menjünk akkor vissza. Kölyök képességért. Még egy picit. Pont ez, ahova nem akartam beküldeni a gyereket a kajáért. Én azt hittem, hogy újat fog tanulni, ne? A játék azt jelezte, hogy ott kölyök képességgel tudok csak bemenni. Én azt hittem, hogy azt jelzi, hogy ott újat tanulunk. Jó, tehát erre elvileg le van zárva az út. Oké. De elnézünk ide. Oda még mindig nem... És most ott miért nem jelzi, hogy oda a kölyök képesség kell? Azért, mert olyan képesség, ami még nincsen meg. Gondolom. Jó, erre... Várjál. Erre megyünk tovább, jó? Ez vissza fog vinni minket elvileg az Oduhoz. Ott föl lehet menni, egyelőre nem megyünk fel. Jó. És az Odu meg itt van. Oké. Jó, kicsit menedzselni kell egyébként, hogy hogyan éljük túl az éjszakát. Meg napról napra... Ugye a túlélésért küzdünk. Már most nem azért a két fillérért, de itt kimaradt egy szagminta. Az egyik szagot, mintha elveszítettük volna. És így nem lesz teljes a történet. Az baj. Na, viszont srácok. Így kilépünk. És hát ennyi lett volna az Endling videó. A játék az rettentően jó pofa és nagyon tetszik. De nem fogom végigjátszani. Nem azért, mert nem tetszik, de a csatornán, mert nagyon tetszik, de a csatornán nem fogom végigjátszani. Ez a videó ez arra jó volt, hogy... Egy picit terjesszem ennek a játéknak a... létezését, mert én szerintem rohadt nagy hiba volt a Stray-jel egy napon kiadni. Mert amilyen tényleg aranyos, jópofa és a kezdés is egyébként amilyen durva volt, szerintem a játékban lesz bőven dráma. Ez a játék szerintem jóval több figyelmet érdemel, mint amit per pillanat kap. Csak hát ugye a Stray árnyékában nem olyan könnyű a róka élet. Na jó van, srácok. Ha valakinek esetleg meghoztam volna a kedvét, nyugodtan szerezze be a játékot, és
jó szórakozást hozzá. Én viszont köszönöm a figyelmet, sziasztok!